Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni a Nova Plus GPT oldal regisztrációját, amellyel én körülbelül 2 hete foglalkozom. Az első rubrikába beírod a felhasználó nevet, a második rubrikába kell egy e-mail cím, a harmadikba egy jelszót írjatok be. Én minél hosszabbat szoktam használni. A negyedik rubrikába a duplicate password, az pedig azt jelenti, hogy megismétled a jelszódat. Az utolsó előtti rubrika az egy kód, melyet a regisztrációs link, amit kaptál, rá kattintotta, ezáltal az a személy, akitől kaptad a regisztrációs linket, így tudják beazonosítani. Az utolsó, az a verifikációs kód, az pedig ez. Ezt itt bemásolod, rámész confirmra, és kész a regisztrációs űrlap. Én rámegyek most a loginra, mivel nekem már van a kontom. Itt nekem el van ment a jelszó e-mail cím, confirm, és itt láthatjátok a fő oldalt a Nova Plus GPT-nek.